Üdv mindenkinek! Csodálatos szép szerda estét. 8 óra. Infoblokk. Már hajnalban is voltak technikai problémák, úgyhogy nem tudom, hogy milyen a kép meg a hang, csak reménykedem benne, hogy jó. Nem akarok kiabálni, hogyha nem elég hangos, ha nem elég jó, akkor ide húzom a mikrofont. Keresünk neki egy más pozíciót, de remélem, hogy jó. Már egyébként reggel valami történt, mert az adás kétharmadánál egyszerűen elszállt a hang gyakorlatilag. Sajnálom, nálam mindenre azt mutatta, hogy jó. Úgyhogy remélem, hogy jó a hang, meg a kép is. Szépen lassan befut mindenki. Ígéretemhez híven, ugye mondtam azt, hogy újra átnézem, hogy mi a helyzet a nanobotokkal, nanorodokkal. Halk a hang. Jó. Akkor így leszünk. Így már akkor jobbnak kell lenni a történetnek. Jaj. Oké. Rendicsek. Akkor így leszünk. Szóval megígértem, hogy megnézem, hogy mi a helyzet. Megmondom őszintén, hogy másfél órára volt kiírva a debreceni találkozó. 7 órára értem haza. Úgyhogy gyakorlatilag szó szerint kirántottam minden anyagot, ami csak fellelhető volt. Dátum szerint sorrendbe szedtem, és együtt fogjuk megnézni. Aki nem bírja a gyűrődést, nem tudom, mi van benne. Úgyhogy aki nem bírja a gyűrődést, ezt a fajta gyorsfordítási mechanizmust és a szöveg megpróbálni összerakását, meg ilyenek, meg nem bírja ezt a megterhelő információ áradatot, akkor az váltson csatornát. Nem tudok rá mást mondani. Hosszú lesz és megterhelő lesz jó szokáshoz híven. Infóbuzik és tudás szomja felvértezettek előnyben ma este. Szokáshoz hívem. Na jól van. Na. Jól van. Kérek mindenkit, aki szereti az ilyeneket, vagy tudja miről szól, az ossza is meg, hiszen jobb, hogyha lehető legtöbben tudjátok, hogy hol is tart ma a világoltás. Ugye korábban felvezettük a történetet azzal, hogy megkötötték a szerződést, ugye a Washingtoni Protein Fehérjekutató Intézet két vezető laborja. Ugye előtte bemutattam, hogy hogyan is működik az all-in-one vakcina, a nanobotos, nanorodos történet, ahogy ők hívják, nanorodoknak hívták őket, ugye. És miután ezt bejelentették, hogy ezt megkötötték, ezt a szerződést, akkor utána volt arról szó, hogy az első fázisba be is léptek ezzel a történettel. Na ugye itt hagytuk abba ezt az egészet, és akkor utána elkezdtünk matekozni azon, hogy vajon mégis mi lesz ennek a vége, csak én úgy voltam vele, hogy azért várjunk ki legalább valamennyi időt, hogy valami adat, valami legyen, úgyhogy én sem foglalkoztam vele, de az utóbbi 3 hétben egyre többen kérdeztétek, hogy akkor most mégis mi van. Úgyhogy erről szól most ez az este, és mivel én azt mondtam, hogy ha esetlegesen nem lenne semmi, itt az anyagmennyiségből ítélve ez rohadt hosszú lesz, de hogyha nem lenne semmi, akkor mondtam, hogy nekiugrunk egy reflexkommentes live-nak a Torockai versus Boldogkői interjúnak. Én azt mondom, hogy ez ma nem fog összejönni. Viszont, mivel sokan mondtátok, sokan kértétek, így ez holnapi napra át fog csúszni,
random blokk keretében. Na, jól van, akkor nézzük együtt, hogy mi is itt a helyzet. Ugye 10. hóban hagytuk abba. Tehát 9. hó legvégén hagytuk abba ugye ezt a történetet, most pedig ugye 12.01 van, tehát nettó 2 hónap kitelt ebből a történetből. Na, akkor ugorjunk neki. Sziasztok! Na, 2021 10.06 Dél-Korea SK Bioscience. Vagy Bioscience, hogy szereti mondani. De egyébként Bioscience. Jól van. Na, akkor ugorjunk neki ennek a történetnek. Kérjünk rá egy biztonsági fordítást. Na és akkor nézzük, hogy mit írnak, aztán majd meglátjuk. Szevasz, sziasztok! Jön a Marburg vírus. Hát nem tudom, akkor valami lemaradás van. Mária, szia! Már azt már rég letudtuk, hogy mi van a Marburggal meg a Nipával. Hogy mik a lehetőségek. Na. Majd meglátjuk, hogy mit akarnak vele. Egyelőre a lehetőségek és amiket ők felvezettek, az egyelőre még csak lehetőségként van meg. Na, jól van. Szóval... az SK Bioscience és a CEPI 2022 végéig meghosszabbítja a COVID-19 vakcinák gyártására vonatkozó szerződést. Oké. 10.06. Igen. Oké. Ugye idáig azt tudtuk, hogy korábban ugye az volt, aki még nem tudná, hogy a kínaiak elkezdtek kooperálni először az oroszokkal, aztán az indiaiakkal is, majd végül ugye, hogy mi van Kínában, erről volt egy videóm, abban benne volt, hogy hogyan kezdtek el kooperálni az amerikaiakkal is, akik természetesen a modernás, Pfizer, BioNTech-es és legfőképpen francia-német európai koprodukcióval is aláírtak különböző szerződéseket. Na most itt azt mondja az SK Bioscience, hogy hivatalosan is az SK Bioscience fejleszti jelen pillanatnyilag ezt a önfelépítő nanorodos történetet. Harmadik fázisú kísérletet el fogják kezdeni, ugye ezt 10.06-tal jelentették be, hogy el fogják kezdeni, és ugyanakkor a gyártásra vonatkozó elveiket, illetve a globális biogyógyszergyártó cégek más oltóanyagainak a gyártását ki fogja terjeszteni. Tehát ezt ők be is jelentették. Oké. Október 5-én Brüsszelben, tehát az SK Bioscience-nek a képviselői eljöttek október 5-én Brüsszelbe, és a CEPI, akkor ugye ekkor mondtam, hogy volt ilyen, hogy elkezdenek több hullámos ilyen dolgokat csinálni, mert a szindikátus kiadta. Szóval ekkor volt az, hogy gyakorlatilag aláírták ezt a megállapodást és ezt a szerződést. Tehát valójában ez már egy egyszerre uniós és egyszerre közel-keleti történet. Hát, kedves Brinkman Katalin, nálad van a hiba. Jó, rövidítsünk. Itt a lényeg az, hogy megint ánusznyalás van, és Jay Yong-gun, az SK Bioscience igazgatója, és Richard Hatchett is ott volt ezen, és ünnepélyes keretek között a vakcinákhoz való egyenlő hozzáférést a COVAX rendszerén belül és együttműködési kereteken belül a jövőre nézve, tehát 2022 utánra a kiterjesztett üzemmódot gyakorlatilag
2022 végéig terjedő üzemmódot írták alá egyenlőre. Oké. Az, hogy ezt a CEPI hogyan és miként jól van. Kicsit bonyolult a megfogalmazás. Az a lényeg, hogy mind a nemzetközi szervezetekkel, tehát mind a CEPIN és a COVAX-on belül megcsinált együttműködési kapcsolat révén gyakorlatilag ez egy olyan szimbolikus jelentőségű dokumentáció aláírás volt, ahogy ők hívják, hogy a világjárvány megállítására ők a fenntartható együttműködés kapcsolatában ők gyakorlatilag 1 eurós költségre azonnal kifizették az SK Bioscience-t, vagyis jelen pillanatnyilag itt még nincs benne az, hogy mi lesz a vakcinák mennyisége, de jelen pillanatnyilag 1 eurós áron előleget biztosítottak a fejlesztésre. A CEPI továbbra is a világoltás vezetője, ez itt ki van mondva, és jelenleg is az SK Bioscience létesítményeit ők irányítják a nyilvános cél érdekében, hogy minden vakcina megfelelően mindenkihez eljusson. Oké, a jelenlegi tervek és ütemtervek szerint 2022 első negyedévének végére, január, február, március vége, április 1-ről beszélünk, 2 milliárd adag kiszállítása számukra mérföldkő lenne, innentől kezdve megpróbálják ezt tartani a jelenlegi normatívában. Tehát delta variáns kontra mix and match-ek. Oké. Ezt mondom, ez 10. hó 6-án volt még. Anyám, jó van, púder. No, bejelentették ekkor, hogy az a több komponensű vakcina megoldás, ugye, hogy fejlesztik a sajátjukat, plusz koprodukcióban vannak ugye ezzel a Európai Uniós történettel. Ezen kívül a saját fejlesztés ugye az, ami együtt megy a ezével, plusz a kínai, a Novavaxnak, ugye az indiai Novavax, ami közvetlenül a Bill és Melinda Gates alapítványhoz tartozik, a Novavax, az indiai szérumkutató és gyártó megoldás. Na most itt azt állítják, hogy elkészült. Tehát amit a Novavax mondott, hogy el fog készülni, és korábban mondtam nektek, hogy 2 különböző komponensű megoldásokon is dolgoznak, itt azt állítja 10. hó 6-ával, hogy előre lekötött kapacitásra megállapodott a CEPI a Novavax-szal, és kifizették a támogatást, és a kifejlesztett COVID-19 vakcina jelölt hivatalosan is elkészült 10. hó 01-jel. Tehát a formula elkészült. Oké. Plusz azt mondja, hogy a GBP 510 kifejlesztése, ugye, ezt már megbeszéltük, ez a közös vakcina az amerikaiakkal, ez az úgynevezett IPD vakcina, ők ezt így hívják, ebbe beszállt hivatalosan is, tehát most már nem partner, hanem szerződött félként hivatalosan a világ egyik legnagyobb ilyen károkozó vakcina gyártója az elmúlt 20 évből, és a Barda keretein belül úgy hívják, hogy GlaxoSmithKline. Sokszor mondtam már a nevét. Na most ez a GlaxoSmithKline készítette el az adjuvánst ehhez az önfelépítő nanobotos megoldáshoz. Úgyhogy most már így 3-an vannak benne, a VPI, az SK Bioscience és a GlaxoSmithKline. A harmadik fázisú klinikai vizsgálatokat megkezdték. A korábban elmondott helyzet alapján a CEPI, és hogy ezt kifinanszírozta ennek az önfelépítő nanobotos témának, a CEPI és a Bill és Melinda Gates alapítvány betartotta a támogatását. Tehát
hivatalosan is megerősítették, hogy így, hogy célba értek vele, és kész van ez a megoldás is, és most már eljutottak tesztfázisig is. Összesen 213,7 millió USA dollárt emésztett fel a támogatás ennek a GBP 510-nek. Ugye ez a Wave 2 Next Generation vakcina, és ez lesz a világ első ilyen vakcinája. Ez az önfelépítő történet. Azt mondják, hogy magát ugye beszéltük azt, hogy nyilván felmerül ugye a kérdés, hogy honnan lesz meg az információ. Ugye a korábbi videóimat, aki nézte, pontosan tisztában van azzal, hogy miről beszélek, amikor a teljes szekvencia térképek kiterjesztéséről, a mix and match-ekben rejlő 100 napos programokból beszéltünk, akkor gyakorlatilag itt már az emlékeztető oltások, mint mix and match, erről beszéltünk. Na most itt azt állítják, hogy ezt a GBP 510-et, magát az első formulát, amiről itt beszélünk, hogy már most ugye a harmadik fázisban tesztelik, vagy azóta tesztelik. Itt azt állítja Richard Hatchett, a CEPI vezérigazgatója, hogy az tehát maga a platform, az nem másra, mint az emlékeztető oltásokra jött létre, vagyis az általatok úgy ismert, hogy mutációkra jött létre, amik ugye szekvenálási dolgokról beszélünk, úgyhogy ahány szekvencia csak van, ezeket a már meglévő szekvenciákat használták föl. És mivel az alapja a mostani Omikronnak, tehát Ominak nevezzük Ominak, ugye ez az új dél-afrikai verzió, ami 80%-ban eltér az eddigiektől. Na most ennek már az alap dolgait ugye elmondták korábban, hogy voltak alapmoduljai, a mostanit azt nem is használja. Jó? Tehát ami fejlesztést elkezdtek, és az előző videómban benne volt a 100 napos program alatt, hogy a deltából hogyan megyünk át ebbe, azon dolgoznak. Ez nem az. Ez már a teljes szekvencia családokra vonatkozik, és ezt figyelmen kívül hagyja, ami van. Mert ez még utána fog jönni a mix and match után, ez már az all-in-one vakcina, csak hogyha még valaki nem értené. Oké. Az elsődleges protokoll, amit a Covaxon belül az SK Bioscience-en megkötött a CEPI, azt mondja Richard Hatchett, hogy az elsődleges protokoll jelen pillanatnyilag a sérülékeny országok, vagyis Afrika és India. Tehát ők az elsődleges ők vannak az első helyen a protokollban. Az all-in-one-nal kapcsolatban. Jó. Oké. Na, akkor ez volt 10. hó, tehát október 6-án. Október 11-én, hát mikor máskor nem lesz, itt még szerintem pár 11-es dátum. Szóval 11-én a Washingtoni Proteinkutató, Fehérje Kutató Intézet, akik magát kifejlesztették, ugye, erről is volt több adás, ők fejlesztették ki a nanorodos technológiát, ugye 2013-ban indították meg az elsődleges ilyen laborkísérleteket, aztán rájöttek, hogy ezt mesterséges intelligencia nélkül és nagyon komoly számítástechnikai szoftverezés nélkül nem lehet megcsinálni, majd 16 után jött a megoldás, és 17 óta csinálják gyakorlatilag ugye magát ezt a nanorodos történetet. Na, ők a csúcs. Na. Október 11-én kiadtak egy nagy cikket, és azt mondják, hogy figyeljetek, bejelentették azt, hogy 5 éves ugye az oltóprogram. Ezt tudjuk, 2026. március 11-ig tart az oltóprogram, plusz 6 hónap a papírmunka. Na most, itt azt mondja október 11-én, hogy azt remélik a tudósaik, az ő tudósaik, hogy 5 év alatt, tehát a következő 5 év alatt, ezt már előre elmondják, hogy gyakorlatilag ők már nem a mostanra gondolnak, meg nem erre a történetre, hanem a következő 5 évre
800 000 mintát szeretnének összegyűjteni a világon, és kifejezetten megindítanak egy új kutatási hálózatot, egy új kutatási vonalat, és most kezdhetnek el tapsolni az olyan... Na, mondjátok már ki az a hülye, akinek a múltkor a reflexkommentes elemzését csináltam, hogy ugye kimennek a vadonba, és gyűjtenek mintákat, meg ilyenek. Tehát ilyen vírus vadászok 125 millió dollárra írták ki a tendert, 800 000 minta begyűjtésére élő állatokból. Vagyis most gyakorlatilag gondolom a következő év az, amikor összegyűjtik a megfelelő országokból a megfelelő embereket, majd erről majd biztos fogunk olvasni, és a következő 5 évben kifejezetten állati koronavírus és egyéb vírusok kutatására a Baker Labor 125 millió dolláros projektben vesz részt. Nagyon durva. Na ez az a történet, amikor arról beszéltünk, hogy a zoológia meg a zoonózis képviselői, hogy hogyan állnak ez a kérdéshez, hogy nyércállomány, lovak, halak, ismernek egy adott állományt, egy adott struktúrában, és ezt most egyszerűen ki akarják terjeszteni. Ugyanis azt mondják, hogy jelenleg is vannak úgynevezett potenciális járványveszélyt, helyzetet okozó megoldások, na de ezeket meg kell keresni, hogy még a jövőben mi várható. Úgyhogy ők úgy döntöttek, hogy ha még nem vagytok beszarva eléggé, meg nem érdekelt idáig, akkor most lehet, hogy ki fogják mutatni a mezei hódban, hogy olyan cucc van, mint aminek lenni kell. Aztán majd hirtelen elő fognak egyszer csak állni, hogy a csótánynak is van, és akkor értitek. Na, a lényeg ez. Oké. Emerging Pathogens, ez a neve a programnak. És a Washington Állami Egyetem kapta meg a hivatalos megbízást az amerikai kormánytól erre a történetre. Na, oké. Jó van, púder. Az intézmény cionista főpatkánya Rabinowitz megszólalt. Jól van, oké. Maga a projektet, hogy hogyan akarják ezt lezavarni. A projekt kezdetben 5 afrikai, ázsiai és latin-amerikai országgal kíván együttműködni, és az állatfelügyeleti programok keretében fogják végrehajtani minden egyes országban ezeket saját laboratóriumi létesítményekben. Vagyis el fognak menni, hát gondolom, ha Dél-Afrikáról van szó, akkor Argentína, Mexikó, Brazília. Tehát én erre a 3-ra tudok gondolni, mert ezek elég nagyok. Afrikában gondolom megy a propaganda, tehát ilyen Szudántól kezdve ilyesmi, vagy inkább az ország középső részére kéne gondolni, ott azért igencsak sok a tó meg a dzsumbúj, úgyhogy az valószínűleg ott, úgyhogy Ázsiában meg hát szigetországok meg Kína. Oké. Azt mondják, hogy ha ezt megcsinálták, ha ott helyben megvannak a begyűjtött minták, és le vannak elemezve, akkor ezt nem fogják rábízni az országokra, hogy döntést mondjanak, hanem központilag be fogják vizsgáltatni, és be kell mindenkinek majd szolgáltatni az adatait. Oké. Na jó, menjünk tovább. Igen. Az Amerikai Egyesült Államokban, mivel ez onnan született meg ez a történet, már is ez a 125 milliós program szövetségi szintre van emelve. Tehát közvetlenül 50 állam szövetségi szintre emelte ezt a történetet. Vagyis hát ez maradjunk annyiba, hogy hazaárulás ne továbbja, de mindegy. Tehát oké. Őket nem az érdekli, hogy valami van-e valamelyik állatban, ezt leírják, nem az érdekli, le se szarják, tehát ez gyakorlatilag itt van benne, hanem hogy a zoonózisos potenciált fogják vizsgálni. Tehát az még egy dolog, hogy valakiben ott van az új fekete himlő, de hogyha az képtelen fertőzni, vagy képtelen átjutni,
bármilyen módon, akkor onnantól kezdve érdektelen. Tehát azt mondják, hogy valójában ez nem azért keresik, hogy mi lehet a jövőben, ahogy ők fogalmaztak, járványra veszélyt adó, vagy járvány potenciálra bíró dolog, mert az még egy dolog, hanem az, hogyha azzal nem kell foglalkozni, mert nem tud semmit, akkor az elsődleges kör, mert ez egykörös lesz, csak hosszantart, akkor innentől kezdve nekik ennyi az álláspontjuk. Ki kell mutatni, beszolgáltatják, és onnantól kezdve, hogy más dönt. Oké. Na jó, menjünk tovább. A Michael Gale Jr. laboratórium, a Van Voorhis laboratórium és a globális egészségügyi minisztérium több mint 145 országban fogja ennek megfelelően, tehát ennek a programnak megfelelően 145 országra ki fogják terjeszteni az úgynevezett kapacitásfejlesztést, ha arra van szükség. És ezt már itt most leírja. Na erről annyit, hogy mit mondott a szindikátusa, lásd a videómban. Oké, na. November 5-e. Ugrunk egyet megint. SK Bioscience. IPD. Na, megvan. Azt mondja, GPP 500... Igen. GBP 510 november 4-én volt a bejelentés Dél-Koreában. Kiállt Jong Yong-gun, ugye ő az SK vezérigazgatója. 5-én hozta ki az SK Bioscience ezt a történetet. Azt mondják, hogy amit bejelentettek, a vállalat azt meg is erősíti. Tehát hivatalossá tették. Az önfelépítő nanorodos IP nanorészecskét tartalmazó önfelépítő fehérje alapú első és második fázisú kísérlet a céloknak megfelelt, megerősített pozitív immunválaszt kaptak, a biztonsági követelményeknek pedig a végeredmény a vizsgálatok alapján megfelelt, és ezt a vizsgálatot a Washingtoni Egyetemmel együtt tették meg, és hivatalosan is bejelentették, hogy az átviteli rendszerét ennek az egész történetnek, tehát az adjuvánsát, azt a GlaxoSmithKline a 30 éves oltási szakmai tapasztalatával biztosította. Tehát kérdeztétek, hogy hol tartanak, november 5-ével hivatalosan is lezárták az 1-es, 2-es fázisú kísérletet, ami azt jelenti, hogy az elején megvolt az állati, majd nem, először megvolt az 1-esben a labor, és a 2-esben 1-200 ember, majd talán leírják, hogy mennyivel, biztos leírják, hiszen ez egy hivatalos kiadott jelentés. Ezt megcsinálták, és az alapján mondták azt, amit kell. Na oké. Akkor nézzük meg, hogy itt mi van a vizsgálati tételekben. A korábban már általam említett Guró kórház volt ugye, ez adott neki otthont, nem is változtattak rajta, ez egy óriási klinikahálózat, ugye Dél-Korea a legnagyobb klinikahálózata, 14 különböző intézmény, társintézményt kértek meg kisebb klinikák részéről, összesen a 14 klinikán 328 makkegészséges felnőtt, 18 pluszos embert vontak be ebbe a nanorodos kísérletbe. Ugye korábban mondtuk azt, hogy a jelenlegihez kell mérni, tehát az immunválasz erősségét és az antitestek nem minőségét, hanem mienségét, tehát típusát, azt ez előtti, tehát a mostani oltásokhoz kell mérni. Megkapták a hivatal, ugye akkor még csak előzetes duma volt arról, hogy mit várnak. Mert állatba beleadták, és ugye elmondtuk, hogy pockókba, rákcsálókba, majmokba szurkálták bele. Na most, és elmondták, hogy
minimum, hogy volt, azt hiszem minimum a 4-szeresét várták, de volt olyan állat, ahol ennek magasabbat is mutattak ki. Na most, ezeknél a antitest vizsgálatok után 6-szor magasabb volt igen, 328 betegből 19 betegben 6-szor magasabb volt, és az átlag 3,6-szer volt magasabb az immunválasz, tehát az antitest termelés, és a specializációja annak, amire beadták, bár ezt nem tudom, hogy a búbánatban csinálták, a makkegészséges emberbe adott be, na mindegy, itt azt állítják, hogy a specifikussága 99%-os hatékonyság volt. Oké. Ugye fölmerült a korábbi oltásokhoz képest, és itt most azért itt az oltásfanoknak, vagy vakcinafanoknak mondom, ugye fölmerült a 65 év fölöttieknél, hogy ott nem egyszerűen 10-ből 2-nél, hanem volt, mint egyes vakcinák, hogy 3-4 embernél sem váltott ki megfelelőt, vagy semmit. Na most, itt letesztelték, nem írja, hogy hány, a 328-ból mennyi volt a 65 év feletti, de azt mondja, hogy beletartoztak a vizsgálatba. Én azt gondolom, hogy ilyen 25% az 65 év feletti volt. Itt azt mondják, hogy náluk összevetették a korábbival. Tehát itt mondja, hogy makkegészségeseken csinálták a történetet, de itt azt mondja, hogy már az előző vizsgálatok fényében, vagyis már olyan embereket, akik benne voltak az előző kontrollcsoportban, vagy bármelyikben, ott újra néztek immunogenitást, tehát már ugyanannál a szervezetnél le tudták mérni. És itt azt mondják, hogy magasabb, itt csak ennyit állítanak, hogy magasabb eredményeket tapasztaltak minden szempontból, mint a korábbinál, de ezt nem hajlandók leírni, hogy mennyit. Azt mondták, hogy a korábban az általam említett ugye, hogy kiadtak egy protokollt, hogy majd ennek minek kell megfelelni, és hogyan kell tesztelni, és hogyan kell nézni. Na most ugye ezt Oxfordban, meg a brit egészségügyi ez Egyesült Királyság Nemzeti Biológiai és Szabványügyi Intézete biztosítja ugye biztosította ezt a történetet, és itt most le is írják, hogy hivatalosan is. Ha bármi nem stimmel, ezt kell okolni, ezt a teszteljárást kell okolni, mert ők betartották, amit kértek tőlük az oxfordiak, és ezzel ment át minden a tesztem. Oké. Oké, na most megint jöhetnek a boldogkőjék és mindenki. Ugyanis, ugye korábban beszéltünk arról, hogy mekkora ellentmondások voltak az adatáramlásban, és aztán kiadták, hogy majd ezt újra kell helyezni, ismeritek a történetet, jött a szindikátus, és mindenkinek megcsapkodta a hátát ilyen amisztadosan. Na most, hogy ne legyen még egyszer olyan probléma, mint amilyen korábban volt, leírják. A GBP biztonsági nem kívánatos események, vagyis a mellékhatáslista, stb. Tolerálhatósági megoldások, stb. Minden létező nemzetközi szabályozó ügynökségnek be fogják nyújtani az adataikat, és ezek alapján, hogyha ezt megnézték, akkor utána gyakorlatilag ők úgy gondolják, hogy nem kaphatnak semmi negatívat, ezért a fejlesztéseket elkezdik felgyorsítani. Oké. Mivel ugye korábban nagyon sok szó érte a ház elejét a tekintetben, hogy az, hogy 45 000 emberen letesztelsz valamit, majd kiderül, hogy mekkora problémák vannak, lásd korábbi videóm, ugye Pfizer, hogy mik mentek végbe, ugye. Ezért
felmerült az is, hogy mi lenne, ha kiterjesztett vizsgálatokat végeznének. Vagyis ez azt jelenti, hogy kapásból úgynevezett globális tesztet csinálnának, és nem fognának 40 000 helyit, 20 000 mondjuk az Egyesült Államokba, 20 000 mondjuk Dél-Koreába, vagy valami, 40-50 000 embert, hanem kapásból kiterjesztenék. Már a harmadik fázist kiterjesztenék. Az SK Bioscience bejelentette ekkor, november 11-én, november 5-én, itt bejelentették, hogy ők a harmadik fázisú klinikai vizsgálatot Európa, dél-kelet-ázsiai régióban, majd Vietnám, és ebben az IVI, a Nemzetközi Oltóközpontnak a stratégiáját, plusz a dél-koreai 14 intézményt, beengedlek szívem, plusz ezt a 14 klinikai intézményt akarják kiterjesztetten megcsinálni. Mi van, kismutatom? Az én ölembe, de akkor szépen viselkedjél. Gyere pápázni, ha akarsz. Oké. Na és hogy ugye 48 000 volt a kezdeti szám például csak az AstraZeneca-nál. Itt azt írják, hogy a harmadik fázis, én azt gondoltam, hogy itt már ilyen globális duma van, akkor itt már valami jó lesz. De itt egy 4000-es számot látok. 4000-et. Ezekben a területekben. Európa, Dél-Kelet-Ázsia, majd Vietnám és Dél-Korea együtt. Azt mondják, hogy ezzel az önfelépítő nanorodos cuccal gyakorlatilag 4000 embert céloznak meg. Mindössze. Bravo. Oké. Ja igen, jó van, jó van. Hülyén van megfogalmazva. Az a lényeg, hogy a vállalat a harmadik fázisú klinikai vizsgálat eredményei alapján fogja rögtön kérni a WHO előminősítési tanúsítványát, tehát ezt már ekkor bejelentették, és vészhelyzeti kísérleti felhasználási engedélyt kívánnak kapni azoktól az országoktól elsőnek, ahol ezt a 4000 embert kipécizik. Tehát majd meglátjuk, hogy úgyis be fogják jelenteni, hogy melyik országokban hány ember volt, ugye be fogják jelenteni. Ki mit tervez, tudjuk? 1. Nem tudod. 2. Itt derül ki, hogy nem tudod, mert ki kellene találni valamit. Már rég ki van találva. Már rég ki van találva. Tájékozódj kérlek. Már rég ki van találva. Hát írom a programot, kész a rendszerünk, kész van minden. Hát már rég megvan, hogy kell nektek kiszállni belőle. Ebből a helyzetből. Az, hogy nem tudsz róla, az egy más dolog. Na szóval. Oké. Igen. Oké, itt leírják azt, hogy az IVI-vel karöltve, a Melinda Gates Foundation-nel karöltve, az összes ilyen szervezettel és GSK-val együtt, mivel sikeresen lezárták ezt az első és második fázist, a tárolási kapacitást és szállítási kapacitásokat, hőfokokat, stb. Már szintén be tudták vizsgálni az első 2 teszt alapján. 2-8 fok között kell tartani
a vakcinát, teljesen átlagos normás hűtési körülmények között, és miután megkapták az engedélyt, ők erre számítanak, hogy semmi probléma nem lesz, és megkapják, akkor utána az előző 2 cikkel korábbi állítást, miszerint hátrányban lévők, veszélyeztetett, tehát Afrika és Közel-Kelet, Ázsia, stb., akikről beszéltünk, hogy be kell hozni a lemaradást, ugyanis ott az átlagoltottság 3,8%, míg máshol 50% fölött van, innentől kezdve az elsődleges felvevőpiac és az elsődleges megoldási faktor az lesz, hogy ezekbe a protokollt megerősítik itt a protokollt. Zhang Yong'an megerősíti a protokollt. Oké. Oké. Nyilván felmerül erről a történet, hogy itt mégis milyen maga a vakcina technológia. És hogy ez a fehérje komplex történet, ugye mennyire komoly is, ugye ezt a korábbiakban a cikkeim kim vannak a blogomon, stb. Videókban, ugye ezt nagyon komolyan kiveséztük, több órás volt, hogy hogyan is épülnek fel ezek a nanorodos történetek, és hogy ez milyen komoly számítógépes segítséget kapott, külön rendszert alkottak erre, ugye, hogy modellezni tudják, hogy majd mi fog történni az emberi szervezetben. Na, és hogy még magáról a fehérje kölcsönhatásokról, stb. Na hát november 11-én, hogy nem, az SK Bioscience kiadott egy tanulmányt, és ebben ezeket a fehérje komplexitási dolgokat magyarázzák el, illetve hogy hogyan is tanulják a kölcsönhatási dolgokat jelenleg. Ez ilyen nagyon komplex és furcsa dolog. A lényeg az, hogy Qian Kong a tanulmánynak a vezetője, ő nem más, mint a Texasi Központi Egyetemnek, vagyis ugye a szindikátus egyik legfelsőbb egyetemének a Busok földjén van. Ő az adjunktusa, és ő a biofizikai északnyugati, vagy délnyugati központi center biofizikai osztálynak a vezetője. Na most ő azt állítja, hogy ez a fajta feltérképezés, amit a washingtoni fehérje kutatóban csináltak, meg minden, a Harvardra, és hozzájuk is kiadták a génszekvenciákat, szerkezetbiológusaik vannak, és ezekkel megvizsgáltatták az összes ismert szekvenciát. Tehát láthatjátok, hogy nem bíztak semmit a véletlenre. Ugye ezzel a Rosetta nevű eljárással dolgozták ki, ugye erről beszéltünk, hogy ezzel fejlesztették ki ezeket a 3D-s fehérje modellezési eljárásokat. A cikkemben képeket is láthatok rajta, hogy ez hogy néz ki, hogy gyakorlatilag emberek ott ilyen programozók ülnek, aztán szotyiznak. Tehát semmi köze valójában az emberi testnek a megértéséhez, hanem matematikai modellezések alapján működik. Mesterséges intelligenciával. Oké. Azt mondják, hogy jelen pillanatnyilag olyan mennyiségű az adat, hogy egyszer David Baker, ugye a Washingtoni Fehérkutató Intézetnek a főkoponyája mondja, hogy egy komplett biológusokból álló falut kellett összetoborozniuk, hogy egyáltalán ezeket a fehérje modellezéseket le tudják értelmezni, mert olyan mennyiségű adat jött az elmúlt hónapok fényében, ugye amikor elkezdték ezt kiteljesíteni. Oké, a legfontosabb, ami a rákok, tehát az emberi ráksejtes teszteket csináltak, nagyon sokat, különbözőt, illetve felkértek egyetemeket arra, az egész Egyesült Államokban felkértek egyetemeket arra, hogy legyen egy központi védelmi fenyegetési menetrend, a Nemzeti Energiakutatás és a Texasi Rákmegelőzési Intézet és az Európai Kutatási Tanács közös megállapodása értelmében oldják meg ezeket a dolgokat, mert a jelenlegi fejlesztéshez, ahhoz, hogy tovább lépjenek a nanobotos technológiában, meg a nanorodos technológiában,
egyszerűen nem szégyen segítséget kérni alapon, ők azt mondták, hogy eddig tudtak haladni, 100 millió dollárok ide, vagy oda. Na, hát mondanom sem kell, Hutchinson Rákutatóközpont, Memorial Sloan Kettering, Cornell Egyetem, Columbia Egyetem, St. Jude Gyermekkutató Kórház, Onkológia Intézetével, Microsoft, Amgen, Southwestern Medical, Washington Research Foundation, Harvard Hughes Medical Institute és a Nemzeti Tudományos Alapítvány is hivatalosan beszállt egészen Olaszországig, a Molekuláris Onkológiai Intézetig bezárólag mindenki beleállt ebbe a történetbe, hogy kinyújtották a segítőkezet, hogy újra fölpörgessék ezt a történetet. 10 nap múlva, illetve 4 nap múlva kiadtak egy újabb cikket, ugyanis a Novavax-szal zajló, tehát az SK Bioscience, a Novavax-szal, amit közösen csináltak, ami nem ugye a sajátjuké, ugye 3 cikkel ezelőtt volt a történet, ez a Novavaxos, hogy ott mi volt. Na most 1 hónap eltelt, lássatok csodát, 1,5 hónap eltelt, lássatok csodát. Az SK Bioscience, ugye akkor mondtam, hogy kész a formula. Ugye? 10. hóról beszéltünk az elejéről, hogy 10. hó 06, kész a formula. 11. hó 15, Novavax vakcina jelöltjére az SK Bioscience biológiai engedélykérelmét benyújtotta. Oké. Ahhoz, hogy megcsinálják a Novavax-szal a következő rekombináns technológiájú történetet, na itt bújik ki a gyerekek, ezek egyszerűen zsenik. Figyeljetek, ugye a saját cuccukkal, ami a világ első, ami a legfejlettebb, ami a legdurvább ilyen cucc, 4000 ember, 3 kontinensen, összesen 20 intézményben, abból 14 Koreában, megcsináljuk a 3-as kísérletet, aztán kérni fogunk rá engedélyt. Hát ez nekünk is fura volt. Hát hogy a francba akarnak 4000 emberrel itt pedálozni? Szívesen szívem. Jól van, huncutkám. Köszönöm, apa jó fej. Szóval, hát a Novavaxnak is megvan a rekombináns technológiájú platformja. Hát nehogy már a saját verjük, értitek, a csalánnal verjük a sajátot. 40 millió adag. Tehát amiről beszéltünk, hogy ők majd megkérik az engedélyt, és majd Afrika, és majd India, és majd kéne egy nagy teszt. Nem. Mivel majdnem ugyanaz a 2 történet, meg kell nézni, hogy az indiaiak hogyan szopatják le a saját nemzet, elnézést a csúnya kifejezésért. Hogyan szivatják le a saját nemzetüket? 40 millió vakcinára lekötötték magukat. És ezt az SK Bioscience aláírta. Azt mondják, hogy a szerződést hivatalosan is Dél-Koreában, kormányzatilag, és az SK Bioscience-ben is, és a Washington Kutatóintézet jóvá hagyták a Novavax részére. Vagyis a Bill és Melinda Gates alapítvány, amit betett támogatásnak x 100 millió, 230 x nehány milliót, amiből végigcsinálták a történetet, az gyakorlatilag vertitek úgy, hogy az el van intézve. Miért? Mert még engedély sincs rá, mert csak benyújtották, de már úgy nyújtották be az engedélyt, hogy már 40 millió le van kötve. És ott fogják Indiában beleprüszkölni az emberekbe. Elképesztően okosak. Tehát addig nem is jövünk ki, amíg ezzel nem látjuk, hogy mi van. Nehogy már szó érje a világ tetejét. Nem. A GC-k megfinanszírozták, a Novavax kidobta. Mi meg csak úgy hozzájárulunk, majd legyártjuk. Elképesztő. Elképesztő. Ennyire nem hülyék, ennyire tudják, hogy mit csinálnak. Oké. Hogy kell majd beadni ezt a vakcinát? Ugye ez a Novavax, az úgynevezett Matrix vakcina, ugye erről korábban beszéltünk, szaponin alapú
Matrix vakcina, antitestindukálásra szolgál. Tehát ez most a hivatalost mondom. Amit kiadtak róla. NVX-CoV2-373 fehérje alapú, önfelépítő, nanobotos, rekombináns, így mondja, rekombináns nanorészecske, fehérje alapú rekombináns nanorészecske vakcina, így mondja. Oké, 0,5 ml-es adagban intramaszkulárisan 21 napos különbséggel kell beadni. Kizárólag oltásban szakértő adhatja be. Tehát itt már nem elég, hogy te egy kurva házi orvos vagy, itt már semmi nem elég. Csak vakcina technológiában jártas ember adhatja majd egyáltalán ezt be. Ez alatt a teszt alatt. Oké. 2020 augusztusában zárták le ugye a legelső felmerült tárgyalást, hogy azért csinálni kéne valamit. 21 februárjában írták alá a Novavax-szal, hogy rekombináns nanorészecske gyártást az SK Bioscience bevállal ehhez a vakcinához, az agyuvánst meg az összes többi szicottyot majd a Novavax hozza az AstraZeneca-tól, meg a tököm tudja honnan. Tehát ez egy ilyen, meg a Pasteurtől, meg akárkitől, tehát ezt majd a GC-k ugye intézték ezt a történetet. Oké. Hóha. Mi a szösz? Ja, igen. Jól van. Jól olvastam. A lényeg az, hogy ezt a rekombináns nanorészecske platformot, amit ők kifejlesztettek ehhez az oltáshoz, a jelenlegi idényi influenzához igazították, tehát az volt a szekvenálási történet alapja, illetve a hepatitis B és a ményakrák elleni vakcinák kifejlesztése volt az alapprotokoll, amiből megalkották magát a rekombináns nanorészecske platformot. Itt írja, hogy ez alatt az egy hónap alatt, amiről beszéltünk, hogy elvégezték az első kettőt, és hogy a harmadikkal mi a helyzet, itt már le volt zárva, tehát egy hónap alatt le is zárták a harmadikat. Hogy mi a hatékonyság? A 3-as fázisban 90%-os hatékonyságot tudtak felmutatni, és közepesen, ezt állítják ők, és 100%-os védelmet mutatott közepesen súlyos és súlyos betegek preventív vizsgálatában. Az igen! Hol máshol, ha nem Mexikóban. A harmadik fázisú kísérletet a Novavax, nem hiába mondták ezt a 40 milliót. Hát azért, mert ők 30 000 emberbe ezt már beleverték. 18 év fölött 30 000 emberbe tették bele, Egyesült Államok és Mexikó. Ott tolták be. Nyilván felmerül a kérdés, hogy mi van a bétával és a deltával. Mert ugye ez még nem a mostanira. Tehát arra még nem nézték meg. Az eredetire vonatkozólag, tehát a SARS-CoV-2-re vonatkozólag megnézték, 96%-ot tudtak. Hát az elég érdekes, mert az előzőekre is ennyit mondtak, tehát innentől kezdve ez így érdekes. Viszont az összes szekvenálást, amihez hozzájutottak az előzők variációjából, amiből tudjuk, hogy 16 000 volt, itt nem írják le, hogy az összesből mennyit használtak föl, de azt írják, hogy az összesre, így írják, hogy összességében, tehát megnézték a variációkat, 89,7%-ot tudtak fölmutatni hatékonysággal.
Tehát magával a béta koronavírus törzsből kivették azt, ami ehhez csatlakozott, és ezt gyakorlatilag ők állítják. Én nem tudom, hogy a büdös francba lehet ezt állítani, de egyébként tök mindegy. Tehát akkor először is megfertőzték őket, beléjük juttatták az összes cuccot. Nem tudom, hogy lehet lezavarni 2 hónap alatt ilyen vizsgálatot. Tehát eleve még küzd a test, és azzal, amit beadtak neki, majd ezek után elvileg akkor megfertőzték ezeket az embereket. Tehát itt nem írja le, hogy 2 vakplacebo teszt, nem írnak semmit. Ők ezt állítják, hogy már közepesen súlyos stádiumban lévő embereknél is védelmet nyújtott. Hát hogy a francba, hogyha az már meg volt fertőzve, akkor még ráfertőztek. Tehát, hogy így totál agyamentség az egész. Na majd itt biztos jönnek majd a következő hónapokban meglátjuk, hogy mivel takaróznak. Oké. Jól van. És akkor innentől kezdve itt leírják, hogy ezek a vészhelyzeti protokollok, amikre ők engedélyeket fognak kérni, ugye a Novavax-nél még a sajátjuké, a Novavax adja jelen pillanatnyilag a bizonyítékot arra, hogy amit ők csinálnak, bár még az nincs bizonyítva, meg ez sincs igazából bizonyítva, tök mindegy mi van, 30 000 emberbe belement, és jelen pillanatnyilag ők kimerik jelenteni, hogy ennek, mivel már ez nem a izére van, tehát nem mix and match, hanem all-in van, ez működik. És innentől kezdve biztonságos és hatékony. Tehát ezt ők így kimerik jelenteni. Oké, november 17-e. Újabb vakcina technológia a Fehérje Kutatóintézet Washingtonból. Azt mondják, hogy új platformokat, ugye, lássuk korábbról, nem elég a történet, össze kell jönni egy csomóan, adatokat kell elemezni, stb. Na, hát fogták a megoldásokat, ugye, mert segítséget kértek, és ezek a segítségek megérkeztek. Na most arra gondoltak, hogy akkor meg kéne vizsgálni, hogy mi volt az idáig felmerült probléma. Lásd szindikátus. Ugye elmondta a szindikátus, hogy mi a probléma, módosítani kell ezeken a történeteken. Na figyeljetek! Azt mondják, hogy a mai tudományban, tehát lemodelleztek mindent, és kiadták ezt a tanulmányt. Azt mondják, hogy különösen a biológiai kísérletekben azért van komoly probléma, és azért ássák alá az olyanok, mint én, meg ti, meg minden, azért tudtuk egyáltalán a közvélemény szemében a tudományt aláásni, itt leírják, hogy sikeresen sikerült visszafogni a tudományt, lelassítani és aláásni, azért van ez, mert gyakorlatilag a kísérletek közti reprodukciós idők, a reprodukálhatóság hiánya volt ez a történet. Tehát valójában a vakcina technológiából fakadó hátrány, amiről Bill Gates beszélt, hogy jelenleg a világoltás kezelében nincs olyan, ami ezt bárhogy kezelés hatékony, ezért a nanobot felé kell fordulni, meg a többi dolog felé. Itt azt írják, hogy valójában, amikor elvégeztek valamit, akkor annak az adatállománya, tehát így gyakorlatilag beismerik, hogy az a vizsgálat, ami most folyik szövetségi szinten ugye az Egyesült Államokban, hogy az gyakorlatilag ebből a reprodukálhatósági hiányból fakadt. Ugyanis leadtak egy adatállományt, oké, azt elküldték egy következő helyre, azt bevizsgálták, az elküldték a központi hatlabor egyikébe, bevizsgálták, de addig még folyamatosan lefolytak kísérletek, kijöttek újabb eredmények, ezeket újra publikálni kellett. Most akkor publikálták, akkor ott már ellentmondás lett 2 adatban, hiszen, mit tudom én, 1500 embernél kiadtak 92%-ot, majd 16 000 embernél kiadtak 69,2-t. Addig nem ütötte fel fejét valamiféle probléma, majd egy hónap múlva lást felütötte a fejét a probléma, de az adatáramlásban, mivel mire keresztül ment, és mivel azt nem tudták megerősíteni, hanem csak egyszerűen egy kijött adat volt, innentől kezdve mi hivatkozhatunk arra, én a videóimban, ahogy nyomon követtük az egész dolgot, hivatkozhatunk arra, hogy nem megfelelően vannak a történetek, és nem elég gyorsan, nem elég haptákban zajlik. Na erre fogták, és az Eglient-tel közösen, és a BioFab alapítójával
gyakorlatilag összefogva csatlakoztak a Nano Engineering and Science-hez és a Biofabrication Centerhez, és ezt a Biofab nevű protokollt kezdték alkalmazni. Ugye volt korábban a saját történetük, ugye, lássátok, hogy mit fejlesztettek. Na most kifejlesztettek, ezek a Kelvinék kifejlesztettek egy vadonatúj, szintetikus biotechnológiai platformot, amely az informatikát használja ugyanúgy, mint a következő. Aquarium lett a programnak a neve. És azt mondják, hogy magát, ezeket az adatokat, amiből most túl sok van, ők gyakorlatilag egy adatbázis szűkítő és kezelő történetet fejlesztettek ki, hogy ezt le tudják úgy szelektálni, hogy a reprodukciós időket, meg az eredményeket egy platformra sűrítik. Oké. Na, hát akkor szó szerint idézem Kelvinst. És akkor most kapaszkodjon meg mindenki, jegyezzétek föl, lehet belőle mémet csinálni, lehet szépen kiírni mindenkinek az oldalára. Ha mérnök biológiáról van szó, Rusvai, Boldogkői, Szlávik, Nyunyó, Merkeli, mindenki figyelem. Jó? Ha mérnök biológiáról van szó, és most figyeljetek, a sejtek átprogramozása, kapaszkodó, vegyi anyagok vagy gyógyszerek előállítására, vagy olyan funkciók végrehajtására, mint a mérgező vegyületek érzékelése a környezetben, a reprodukálhatóság a legfontosabb. Mondom még egyszer. A sejtek átprogramozása. Nem szól bele a genetikába? Ez nem egy génterápiás, kísérleti, globál vakcinázás? Itt már konkrétan kimondja a Kelvin nevű csávó, aki ezért az adatokért és a protokollért felel, hogy itt konkrétan ők a sejt átprogramozásában mérnek le mindent. Maga az oltás technológia, amit most is alkalmaznak, az átprogramozza a sejteket. Sejtszinten programozzák az embert. Gyere. Na, ezek után ne legyen senkinek kérdése szerintem semmire. Ne fújd el, kicsi szívem, hadd maradjon butha ölében. Na. Nyilván itt föltették nekik a kérdést, hogy ha már, tehát hogy milyen szakképesítést várnak el, vagy hogyan várják el ezeknek az adatoknak az elemzését, hiszen ez egy új dolog. Na most, hát ezen beszartok. Itt konkrétan akkora hülye a Kelvin. Pápázható. Oda pápázható. Pápá! Na. Várjál. Én el akarom. Mit szeretnél? El akarom fújni. Na jó, fújd akkor el. Jól van, elfújtad, rendben. Szóval. Akkora hülye ez a Kelvin, hogy ez az IPD, ugye amiről beszélek, ez az önfelépítő nanomostos megoldás. Figyeljetek, az IPD és a Biofab használja a minibinder jelöltek fehérje stabilitási és fehérje kölcsönhatási protokollját, ami magába foglalja az észlelő könyvtárak létrehozását, chip szintetizált oligonukleotid génekből génkönyvtár. Nina, apa, oligonukleotid génekből, melyek minikötőanyag terveket kódolnak. Na még egyszer. Hogyha már így Nina így feldobta a hangulatot.
Az IPD, vagyis az önfelépítő nanobotos oltás, és ez a BioFab nevű szoftverezési, adatfésülési megoldás a fehérje stabilitási és kölcsönhatási szűréseket azon az elven, amit mondtam, ezt csinálja meg, és azt nézik meg a génekből, hogy így mondja, mini kötőanyag terveket kódolnak, fejtenek vissza. Vagyis amikor ők azt mondják, itt, hogy még egyszer idézem, sejtek átprogramozása zajlik egy ilyen oltásnál, ők gyakorlatilag meg tudják nézni azt ezzel a megoldással, ezzel a BioFabbel, hogy mi történik bennetek effektíve, milyen kódolást hajt végre. És amikor megnézik újabb oltásnál, vagy összevetik mással ezeket az adatokat, idő tekintetében megkaptad az oltást. Ekkor egy hónap múlva megnézzünk, rá egy hónapra, és ez így megy minden hónapban, az elsőtől számítva megvizsgálnak téged, hogy már mekkora mennyiségben, milyen információt, hogyan destabilizált, stabilizált, vagy mivé módosított. És erre ez a BioFab nevű rendszer képes jelen pillanatnyilag, hogy ezeket a megkapott kódolt információkat, ezeket összesűrítse. És tematikailag berendezze. És azt mondja Kelvin, hogy labormunkások kellenek, technikusok, laboránsok kellenek, ugyanis újabb kapaszkodó, nanorodok, beszéltünk a típusokról, hogy miért van erre szükség, és hogy ezt milyen hatásmechanizmus után tudják képesek ezt megnézni. Így mondja, nagy léptékű, fluoreszenciával aktivált sejtválogatást. És most figyeljetek, DNS szekvenálást hajtanak végre a BioFab-en belül. Nem tudom, leesett minden magyarnak. Mondom még egyszer. Fluoreszenciával, vagyis a önmeghajtási izéből fluoriszkálni fog, amikor kölcsönhatásba léped, mert olyan dolgokkal hajtod meg. És azt mondja, sejtválogatást, a következő generációs DNS szekvenciálást hajtanak végre. Nem szekvenciatérképet fognak nézni egy adott vírusról, nem egy kibaszott vércseppet fognak elvégezni, hanem az adatokat, a most leoltottak adatait, hogy mindenki számára nyilvánvaló legyen, már konkrétan DNS elemzéseket fognak csinálni. Nem épül be a DNS-be, nem rendezi át, nem csinálja meg. Sejtek átprogramozási vegyi anyagok vagy gyógyszerek előállítására. Ugyanis az agy, lássátok 1 évvel ezelőtti videómat, mit mondtam nektek? Ha megtámad téged valami, az agy érzékeli, mivel oda küldi az exoszamot. Ő a felfedező sejt. Meglátja, hogy bejött a köcsög, és nekiugrik. De mielőtt nekiugrana, visszaszól az agynak, hogy ki az a köcsög. Hogy legközelebb is felismerje. És akkor az agyad odaküld egy folyadékot, odaküld, gyakorlatilag egy eszenciát odaküld, és azzal támad vissza. Ez a természetes immunreakció, és ez a normális védekezés. És mivel ez replikáns RNS vírusok módjára folyamatosan öngerjesztőleg próbálnak kikerülni meg védekezni, így a testet elönti a láz, elöntik a tünetek, elkezdesz küzdeni. Mert ez egy természetes, normális dolog. Ezek meg azt mondják, beléd viszik az információt, nanobotok segítségével, téged megtámad valami, ez egymásra helyezi az információt, mint a kártyalapokat, ugye beszéltük korábban, majd a pakliból kihúzza azt, ami a legközelebb áll szekvenciában. A legközelebb áll ahhoz, ami téged megtámadott. Nem tudom, érthető-e? És ezt az egészet úgy fogja lerendezni ez a történet, hogy nem így, mint ahogy most van, hogy megtámadja izében, nem van egy izé valami,
és akkor eddig hat, addig hat. Nem, gyerekek. Ez DNS-edbe beépülve fogja tudni az agyad, hogy melyik kártyapakliból mi van előhúzva. Melyik szekvencia áll a legközelebb hozzá, és ezt a nanobot fogja elrendezni odabent, ezt a történetet, hogy a megfelelő kártyapakliból a megfelelő kártya legyen kihúzva, hogy visszatámadhasson. És ez DNS szinten átrendezik, a nanobotok segítségével beléd fogják kódolni azt az információt, amit a nanobottal fognak bevinni. Összeesküvés elmélet, mi? És azt mondja ez a hülye, és most figyeljetek, ilyen csúcs dolgokon nyomnák. És megkérdezik, hogy akkor ez hogy fog működni. És erre mit mond? Hát igazából az egyetemi technikusainkat használjuk. Első és másodéves biológusokat képezünk ki jelen pillanatnyilag arra, hogy hogyan is kell a biofabbel bánni, hogyan is kell ezeket a dolgokat csinálni. A diákokat hatékonyan és gyorsan ki tudjuk képezni a laborunkban. Az akvárium technikusai, akik ezek a számítógépes koponyák, akik nem értenek biológiához meg ilyenhez, csak ezek ilyen tech guruk, azt mondják, hogy olyan interfészt alakítottak, tehát csatlakozási megoldásokat alakítottak ki meg minden, hogy gyakorlatilag, amikor molekuláris mikrobiológus odaül ez elé a történet elé, akkor ez a rendszer olyan hatékonyan működik, hogy gyakorlatilag odaül egy első éves, megkap egy gyors, pár órás kiképzést, és szinte rögtön tudja használni. Egészen döbbenetes. Tehát ilyen gyakorlatilag ilyen senkiházi utolsó 20 éves hülyéket odaültetnek, hogy az adatizék el legyenek majd látva. Meg el legyen látva. És ezek a Kelvinék, ezek a rohadt nagy kutyák, meg ott ülni fognak a háttérbe, és így fognak recskázni, hogy átkódoltuk az emberi DNS-t. Oké. Azt mondják, és ez a megállapítás, hogy az Aria Mix Retro-lel, meg ugye az összes ilyen Eglientel, meg mindenkivel, hogy így össze vannak fogva, gyakorlatilag azt mondják, óha, figyeljetek, kérdeztétek, meg ugye még mindig nem tudtok, mert nincs hivatalos bejelentés, hogy mire váltják le a PCR-t. Mert hogy meglengedték, hogy hát azért szopóroller van, lehet, hogy le kéne váltani. Figyeljetek, Bravo Automated Liquid Handling. Ez a platformnak a neve. Balnak hívják. Az Eglient folyadékkezelő robot berendezése készítette elő ezeket a mintákat, és csinálja ezt az automatikus munkafolyamatot, és azt mondják, hogy gyakorlatilag a Bravo, ez a Bravo platform, mellett a Biofab megvásárolta az Aria MX Real-Time PCR rendszert, és 5200 fragment párhuzamos kapilláris elektrofézis rendszert is. Na ez lesz az újfajta tesztelési módszer. Real-time és likvid alapú. Vagyis valószínűleg kiváltják a turkálást, amiről beszéltünk annó a videóban, amit beharangoztam nektek, hogy inkább a vércseppes real-time-ban hisznek. Tehát amikor én arról beszéltem, visszaemlékeztek még a Csabival, tavaly készítettük meg a Felemelkedés Zolival a videót, és már akkor a katonai protokollokat átnézte a Csabi, és mindenhol a katonai protokollokban az volt, hogy bármilyen fertőzési protokoll van, megszúrod az ujjad, oda teszed, rácsöppentesz a pipattából egy folyadékot, és rögtön színeződik, mint a kokain meg a heroin tesztnél, hogy zöldé változik a heroin. Kékké a kokain. Van rá most már ilyen. És abban a minutumban, ha elszíneződik, az vagy, ha nem színeződik, nem vagy az. Na, valami ilyesmire fogják kiviteni. Itt mondja, Liquid Handling Platform. Na, ezt is megtudtuk. Ja, és hogy mi a végső konklúzió, hogy mit mondanak ők, hogy ők maguk,
tehát mint akik ezt a technológiát kifejlesztették ugye Washingtonban, meg ezt az egész nanorodos cuccot kifejlesztették, hogy ők maguk, mint tudósok hogyan tekintenek erre az egész történetre, és azt írják, hogy ez, amit most csinálunk, ez valójában a mi számunkra, mint labor számára, a szakterületünknek gyakorlatilag egy befektetésnek tekintjük a saját szakterületünk jövőjébe. Ennyi, ők így állnak hozzá. Egy izgalmas, tudományos kör, ők nem akarnak se rosszat, se jót, nem hisznek benne, hogy jót alkotnak, vagy rosszat, örülnek neki, hogy ezt csinálhatják, mert ők hisznek abban, hogy ez egy megfelelő tudományos dolog, aminek keretén belül megállíthatnak bizonyos dolgokat. És ők ezért dolgoztak az elmúlt 5 évben, hogy ezt létrehozzák. És most célegyenesben vannak, megcsinálták. És azt mondják, hogy ez gyakorlatilag a szakterületük jövőjébe egy befektetés. Ők így gondolnak rá, hogy a tudományos közeg csúcsán vannak. Oké. 11:30. Újra SK Bioscience. Dél-Korea. Kölyök baby, teknőc? Jól van. Oké. Mi ez a baromság? Mire várjak, szívem? Kicsim, nem mocorogjál most, vagy nem vagy, jó? Akkor játsszál itt külön. Kapcsolok villanyt, és akkor játsszál nyugodtan, jó? Na. Pedig a Pfizer... Joe, nem. A Pfizer még ne. A Pfizer is végrehajt egyfajta módosítást, de értsd már meg, DNS-be nem szól bele. A faszom a konteósokba, Joe. Álljatok le! Ez a valóság, ez szól bele. Ez hivatalosan itt van elmondva, hogy ez DNS cucc. Ami most van, az még nem épül be a DNS-be. Ennyi. Na. Oké. Azt mondja, az SK Bioscience együttműködik az IVI-vel. Na, miben működtök? Úristen, jól van, ezen ugorjunk tovább, ezek hülyék. Képzeljétek el, hogy most, hogy eljutott... Nina! Kérlek, csöndben. Ezek a hülyék, ugye mindig mindenre alapítanak valamit, hogy hogyan fel egymást. Tehát az elit az ugye mindig ilyen volt, hogy hát már van Nobel-díj, ilyen tudományos díj, olyan díj, amolyan díj. Na most ezek kitalálták, hogy vakcina technológiai Park-Man-Hoon Award. Ez lesz a neve. És külön az SK Bioscience hozta létre Dél-Koreában az IVI-vel együtt. Hát, hogy most már el kéne kezdeni díjazni azokat az emberek, akiket a jelenben ezeket előállították, vagy ebbe beleszóltak, ebbe az egész történetbe, és hogy őket a tudomány izéjére oda ki kell tenni piedesztára. Na most erre alapítottak egy díjat. Hihetetlen. Gyerekek, ez egyszerűen hihetetlen. Hihetetlen. Jól van. Aha, azért nevezték el erről az emberkéről, erről a Park-Manról, azért nevezték el ezt a díjat, mert a Sanofi egykori vezetője és embere volt, és vakcinakutató technológusa volt az ember, és a Bill és Melinda Gates és az IVI közös tifusz elleni, valamint már a most megtervezett következő generációs tüdőgyulladás elleni vakcinának és tifuszoltásnak. Ugye benne volt a mondjátok, mi ez az összpalettában benne van. Na ő volt, ez a Dr. Park volt, aki ezt a kettőt megadta a világnak. Nina, légy szíves, ne kiabálj. Jó? Játsszál szépen. Jól van. Na, oké, lépjünk tovább. És akkor kiadtak egy
Igen. Igen. És akkor itt gyakorlatilag elmondják, hogy magát ezt a díjat, és ezt az egész dolgot 2022. április 25-én fogják átadni. Akkor lesz a halálának az évfordulója Parknak, és akkor kerül sor az első ilyen nemzetközi dologra. Na gyerekek, aki ott díjat kap, megláthatjátok, hogy mi a helyzet. Rendben. Na, hát ennyi lett volna, hölgyek, urak. Szerettem volna egy órába beleférni, nem sikerült, másfélbe belefértünk. Ez volt maga. Itt tartunk. Itt tartunk. És te erre mit mondja? Döbbenet durva. Tehát 2 hónap és idáig eljutottunk. És jön itt mindenki minden hülyeséggel. Nem kell jönni. Nem kell jönni. A Pfizernek nem kell tagadni a gémmódosítást, mert jelenleg nincsen gémmódosítás. Hát gémmódosításról van szó olyan szempontból, hogy bemegy, ott elkezd te megfertőzöd saját magad. Olyan szempontból igen, de a DNS-hez még nem volt köze. Mert nem ugyanaz a technológia, teljesen máshogy működik. Ezt most korábbi videómban is lásd, írott anyagomban, meg izémben, meg most ki van fejtve, el is mondtam, hogy hogyan működik a technológia. Na, jól van. Hát ha már így oltásnál... Nina, légy szíves, kislányom. Jó, játsszál vele a földön, az ágyon, vagy menjél ki, légy szíves, jó? Kicsik szentem. Bosszantó ez. Jól van, bosszantóak ezek a kálbébik, menjél és akkor old meg. Bosszantók ezek a... Nem bosszantó, Monsanto, jól van. Na szóval felmerült ezekről a dolgokról ugye felmerültek azok a dolgok, hogy mi is van most az Omikronnal. Ugye itt nagyon sokan kérdeztétek, hát az elmúlt napokban is lemaradtatok arról, hogy már rögtön, ahogy kijött a történet, ugye ezt elmondtam, hogy mi van vele. És ugye akkor megerősítették, hogy 4 afrikai országban folynak a vizsgálatok, odautaztak, etc., etc., etc. Na, a mai nap folyamán a WHO 4 nagy interjút és 2 nagy nyilatkozatot is kiadott. Plusz megszólaltak politikai köntösben és simában is. Na, hát akkor én úgy gondolom, hogy zárásképpen, ha már annyira oda volt mindenki az Omival, akkor nézzük meg, hogy jelenleg a mai nappal mi a helyzet az új variánssal. Igen. Jó. Na. Tedros Adhanom szólalt meg ugye a mai nap folyamán reggel. Jelen pillanatnyilag a WHO kiadott hivatalos álláspontja az, hogy a CEPI-ben ugye összejött a Shade, meg az összes többi emberből gyorsan összehívták a különböző kis csoportokat, hogy megtanácskozzák a különböző helyekről, hogy mi a nagybüdös helyzet van. Az Omival kapcsolatban. Oké. Azt mondják, hogy azt mondja Tedros Adhanom, ha az országok nem teszik meg azt, amit meg kéne, hogy tegyenek, akkor a delta átvitelének tehát, hogy a delta, ha az országoknak nem teszik meg azt, amit tenniük kell... Te kiabálsz! Szívem? Hagyj olvassam már ezt el! Na, menjél anyához játszani. Na. Szóval még egyszer, elnézést. Szóval, ha az országok és az egyének nem teszik meg a delta átvitelének a leállítása érdekében azt, amit meg kéne tenniük, akkor az Omikron se fogják tudni megállítani.
Azt mondta Tedros, hogy minél gyorsabban, minél nagyobb mennyiségben le kéne oltani azokat, akik jelenleg el vannak maradva, tehát már megint ugye a izékről beszélünk, és azt mondja, hogy ez, ami most van, ez a helyzet, ezek után, amit itt elmondtunk, meg minden, meg tudjuk, hogy mi várható, jelen pillanatnyilag ők a WHO-nál kizárólagosan a deltával foglalkoznak, tehát a delta egy variánsának tekintik. Akkor most már megkaptuk, hölgyek, urak. Amikor én arról beszéltem, hogy a mutáció mutációjáról beszélünk, akkor egy mutációból vártunk egy speciális, egészen valami megfelelőt. Na most, ki van mondva, hogy 80%-ban eltér a korábbi dolgoktól az OMI? Vagyis, hivatalosan itt azt mondják, hogy most már a delta, tehát egy mutációnak, mert a delta is mutáció, a mutáció egy mutációjának tekintik az omit. Innentől kezdve ez az, ami meg fogja határozni egészen azt, amit mondtam. Vagyis megvan, az omi lesz a mutáció mutációja. Abban lesz egy genetikai torzulás, abba fog becsatlakozni a Nipah, a Marburg, imi tamot területenként, Kínában a madárinfluenza, Afrikában bármi más. Tehát megkaptuk a választ ebből a történetből, hogy mi a helyzet. Most már ezt is tudjátok. Az kérdés, hogy hogyan zavarják ezt majd le az emberek fejében és a propagandában. Meglátjuk. Oké. Na menjünk. Azt mondja Tedros Adhanom, ez a vírus bebizonyította, hogy ez nem fog egyszerűen eltűnni. Hát persze, hogy nem évezredek óta velünk van, hogy tűnne már el. Oké. Igen. És azt mondja, hogy magától a deltától, jelen pillanatnyilag a deltától kell megvédeni az embereket, és minden rendelkezésre álló eszközbe kell vetni. És azt mondta, hogyha ezt a deltát, erre a deltára találunk egy megoldást, a lehető leggyorsabban, ugye 100 napos program már jönnek ki, már csinálják, kapcsoljatok, akkor azt mondja, hogy gyakorlatilag, hogyha ebből a deltából nézzük az alapokat, és az arra felépített későbbi megoldást, akkor gyakorlatilag az omi már nem fog számítani. Megkaptuk. Oké. Tedros azt mondta, ugye mondtam nektek, hogy lesz több ülés. World Economicban, vakcinatechnológiában, közgazdászok, stb. Majd itt lesznek ilyen sorozatülések. Na, most ez meg volt ugye az egyik, majd most egyébként december 11-ig lesz 2 vagy 3, ugye ezt bejelentettem nektek, hogy majd ezeket figyelni kell, de ami most lezárult az előző hónappal, azt mondja a tagállamok, tehát Európai Uniót összes tagállamáról beszélt, megállapodtak abban, hogy kormányközi tárgyaló testületet hoznak létre. Magyarországról kérem Orbán Viktort, vagy bárkit nevezze meg, kit fog ebbe a testületbe küldeni, hogy megkezdjék a jövőbeli világjárványok kezelésére vonatkozó új megállapodás kidolgozását és megtárgyalását. Gyerekek, szindikátus. Új propaganda kell, új megoldás kell, új kommunikáció kell, új dolgokat kell kiteríteni. Megvan a be van jelentve minden, tessék! Így alkalmazkodik a WHO. Azonnal, tessék, kijöttek. Itt a szindikátusnak a eredménye. Jövőbeli világjárványok kezelésére vonatkozó új megoldások kidolgozását és megtárgyalását. Már is beugrott a WHO és teljesíti a szindikátus parancsát. Jövőbeli világjárványok? Miért kéne itt bármilyen jövőbeli világjárványnak lenni? Kapcsoljatok már, emberek! Úristen, belengedtek vagy 16 különböző járványt a világra 2026-ig. Idáig soha nem volt semmi probléma, nem voltak világjárványok. Ez világjárványokról beszél. Hogy lett volna már az ebola világjárvány, amikor elkapta egy ember, gyorsan megcsinálták az izolációt, azt 2 hét alatt vérbe folytották, 90%-os halál mellett 20 embernél. Soha nem tudott tovább terjedni. Mindent megoldottak ugyanígy a világon, erre azt mondja, hogy megkezdik a jövőbeli világjárványok kezelésére. Hát még föl se ütötte bazd meg a fejét. Csak már elterveztétek, hogy lesz, meg azt mondjátok, hogy ez potenciális veszély. Ugyanazt fogják csinálni, mint a Covid-dal.
800 fertőzött volt, gyerekek, az egész világon, és pandémiát kiáltottak rá. Figyeljetek, mit mond Tedros? Egy egyezmény, megállapodás, vagy nem más nemzetközi eszköz, tehát ez az egyezmény, vagy ez az egy egyezmény, amit most aláírtak, vagy megállapodás, nem fogja megoldani a problémát. Viszont egy keretet fogunk tudni adni a nemzetközi együttműködés előmozdításához, a platformok biztosításához, földön, vízen, levegőn, médiában, mindenhol a propaganda menjen. És a globális egészségügyi biztonság megerősítéséhez. Mit mondott Bill Gates? Globális hadtestet kell felállítani a biztonság megőrzésének érdekében. Elkezdik kidolgozni a globális hadtestet, meg mindent. És mondjátok azt, hogy ez egy összeesküvés elmélet. Jézus Uramisten! És figyeljetek, mit mond. A világ nemzetei határozottan kijelentették, hogy az egészségbiztonság túlságosan fontos ahhoz, hogy a véletlenre, a jóindulatra, vagy a változó geopolitikai áramlatokra, vagy érdekekre bízzuk. Itt mondta el, most már nincsen önálló államérdek. Szindikátus mit mondott? Nem, csak globális érdek van. A WHO is hivatalosan kimondta az ENSZ után, az ENSZ alapvezetője után, és hogy ő a világ legnagyobb filantrópia. Lásd korábbi videóm. Tessék. A WHO is hivatalosan kimondta. Globális, egységes stratégia lesz, és betartják a szindikátus utasítását. Nem lesz itt kötelező semmi, nem mi. Megmondtam nektek egy éve is. Ezek addig nem állnak le, amíg meg nem roppantják Európát gazdaságilag. Jön majd a polgárháború szindróma, mert ezeknek az is jó, ha simán belementek, meg az is jó, a polgárháború lesz. Nekik minden jó. Csak ne legyen, ne lehessen az emberek számára felkínálni azt a megoldást, hogy ebből ki tudjanak lépni. Nehogy a tudatukra ébredjenek. Beroppantják a világgazdaságot, megroppan Európa gazdaságilag, kitörnek a polgárháború szindrómák, és erre 3 évet adtak, hogy ezt a keresztény kontra mintum filozófiával ötvözve ezt le tudják 2027-ig. Legkésőbb 28-ig. 2 év konszolidáció, és jöhet az új világrend. Előre be van jelentve. És azt mondjátok, hogy ezek nem lesznek meg. Nem, a francot nem. Ti tehettek arról, hogyha ez meg lesz. Oké, december 1. Ugye kérdeztétek, hogy most mi van az Ominak a történetével, mert hogy Izraelből láttatok cikket, hogy oda már behurcolták az Omit. Na. Múlt hét elején jelentette be ugye Izrael, hogy az új variánst behurcolta hozzájuk 2 emberke, elvileg 2 emberke hurcolta ugye be, Afrikában járt, olyanok, akik Afrikában jártak. Hivatalosan ez a 4 eset már 10-re bővült. Tehát Izraelben nem tudják, hogy nem is írják meg, de orvos hurcolta be a történetet. És most az izraeli kiadott anyagot mondom, amit a WHO adott közre. 2 orvos is járt Londonban, az egyik negatív teszttel szállt fel a gépre, és Izraelben a tünetek után azonosították, hogy omia van. Egyébként a legdurvább az, hogy aki 2 behurcolta orvos ezt a történetet Izraelbe, mind a 2 2-szer oltott volt. Vagyis úgy kaptak omit, úgy kapták meg ezt a variánst, és úgy kezdtek el tüneteket produkálni, hogy 2-szer oltottak voltak, és ezt itt hivatalosan leírja a WHO. Oké. Aha. Nyilvánvalólag felmerül a kérdés, hogy Izrael cionállam propagandája, stb. Ugye, hogy digitálisan, stb. Ugye elkezdődött a világon egy felkészülés, ez már idén tavasszal, ugye mondtam nektek, hogy több információt is kaptam cégektől, köztük Magyarországon is egyről, hogy a későbbi azonosítási kártyás protokollokhoz, stb. Már gépeket építenek, meg ilyen kézi terminálokat, meg stb. Ilyen szkenner technológiákkal foglalkoznak hasonlók. Na most itt azt írja az izraeli miniszterelnök, azt mondja, hogy a hírszerző ügynökséget, vagyis a Mossadot hivatalosan
felkérték, hogy az emberek mobiltelefonját vessék be, használják föl valamilyen módon a vírus elleni küzdelem érdekében a jövőben. Azt mondták, hogy ezt a rendszert be fogják vetni, használni fogják, és kizárólag az omikronos esetek kontaktját, ugye, hogy vannak emberek, akik nem vallják be, vissza fogják keresni mobiltelefoncella információkból, hogy mikor, kivel, hogyan találkoztál, azoknak az embereknek minden létező adatát, Facebook adatát, Twittert, Google-t, Messenger, mindent le fognak hívni, hogy ne tudjál semmit eltitkolni, és ők fogják majd megadni. A Mossad fogja megadni a kormány számára, a kórházak számára, hogy kik vannak a kontaktlistában, és azt az összes embert be fogják rendelni, akit egyszer omival elizéltek. Ennyi. Azt mondja, ennyi. Oké. Ez pedig egy brutálisan hosszú történet, szerintem erre külön fogunk kitérni, mert ez egy nagyon komoly történet, ugye ez a Gateway projekt. Hivatalosan bejelentette Ursula von der Leyen, ugye bejelentette szintén ma, bejelentette, hogy a Global Gateway nevű projektet Európa elindítja. Kapaszkodjatok, mert az összeg valami döbbenet durva. 340 milliárd dollár a keret, és ez gyakorlatilag a Kínának a Belt and Road stratégiájára indítják el. Ugye, aki nem tudná, hogy mi ez a Belt and Road, ugye a kínaiaknál 2003-ban, 2012-ben jött ugye a paradigmaváltás, ugye, mint tudjuk, a politikai paradigmaváltás, és az első lépcső az volt, hogy Kína 2013-ban bejelentette a hivatalos világ felé nyitási politikát, újra értelmezik a selyemút rendszereket, a gazdasági protokollokat, stb. Na most, hát mikor, ha máskor nem, most jelentette be december 1-én Ursula, hogy Xi Jinpingnek ezt a protokollját, ezt a dolgát, ez egy nagyon bonyolult, nagyon durva dolog, aki nem tudja, ezt majd szerintem egy következő adásban, ez még szedek egy jó pár anyagot, úgyhogy ugye ebben benne vannak likasingék, meg rengeteg izék benne van, kínai nagykutyák. Az a lényeg, hogy 2025-ig tart a program. Tehát, mondom még egyszer, hivatalosan bejelentették, 2025-ig fog tartani a program. Ez a Gateway Project. De akkor majd ebben még külön majd belemegyünk, hogy miről is szól ez és hogy működik ez. Oké. Na, hát ez van. Ez van. Ez van. Na, hát remélem minél többen megosztjátok, minél többekhez eljuttatjátok, mert még a következő 1-2-3 hétben is biztos, hogy lesznek nagy lemaradók, akik nem értik a képet, vagy nem rakták össze, nekik ajánlom a VOD csatornámat, ajánlom a blogomon a videótárat, stb. Keresgessétek vissza, olvasgassátok el, nézzétek meg, hogy mi is ez a nanorodos, nanobotos történet. Nyilvánvalólag érzitek a hangomon is, nem kell elkeseredni, tovább sem. Fölösleges elkeseredni és vagdalkozni, és bármit csinálni, a megoldáson kell dolgozni. Tenni kell azért, hogy ez az 5 éves program ne menjen le Magyarországon, a megfelelő elvek mentén. Úgyhogy ez van. Ez van. Rohamléptekben megy előre a történet, a dátumokat tudjátok. Ki van írva a gyerekek oltására, korhatára, izére, mindenre, tudjátok, ki van írva a program, azt is megtaláljátok nálam. Nem tudtok mit csinálni. Tehát ebből vagy kilépünk, vagy végig fogják csinálni az egészet, megroppantják Európát, bedől a gazdaság, jön a világgazdasági válság, amiben pedig jön a polgárháború szindróma, és tudják vinni tovább a fenntartható fejlődés nevű programot.
ezt a filantróp programot tudják tovább vinni, kontraproduktív programot, kontraszelektív programot. Rajtatok múlik. Oscar holnap lesz. Oscar holnap lesz, jó? Ma már nem. Ma már nem lesz, jó? Ma már este 10 óra van. Hogy ejtik Tudjátok, hogy ejtik törökül azt, hogy PCR pöcörő? Jól van, Peti, látom, megáltott neked a délutáni találkozónk. Jól van. Rendicsek. Na. Jól van. Szeressétek egymást. Szeressük egymást. Beszélgessetek sokat, kapcsolódjatok. Most megint egy olyan időszak van, látjátok, amikor dolgozik a politika, dolgoznak a tudósok, nyomják a propagandát. Nektek is meg kell tenni a magatok részét. Ugye 4 nap múlva 5-én Budapesten, tehát 4-én, 5-én Budapesten leszek. 5-ére elküldte a meghívót a kerekasztalra a Bódis Csabi. Úgyhogy én 4-én találkozón leszek. Én szerintem holnap kiírom, hogy mikor, hol lesz esetlegesen nézői találkozó is, aki akar odajön Budapesten, mert napközben lesz más találkozó 4-én, 5-én pedig akkor ez lesz, ez a történet, 6-án Győrben leszek, és ugye 6 a hétfő lesz, tehát a hétzáró az gyakorlatilag Budapestről lesz megejtve, és igen, és ennyi. 7-én pedig akkor kedden jövök haza, és akkor szerdán este beszámolok mindenről, vagy vasárnap este már beszámolok nektek minden olyan dologról, ami felmerült, lehetőség, helyzet, bármi mi van. Meglátjuk, utána pedig akkor jön a nagy pucolás itt a Facebookon. Úgyhogy ezt a videót továbbra is azért mondom, hogy még úgy osszátok meg, hát ha végignézik az emberek, mert le kell, hogy essen a tantusz, nem utólag kell majd csodálkozni, hogy egyszer csak így eltűntök az ismerősi listából, meg mindenhonnan. El fogom mondani, hogy miért és hogyan fog lezajlani, nyilvánvalólag el fogom mondani, de megmondtam, inkább legyen mellettem 200 oroszlán, mint 16 000 bárány és látens. Nincs annak értelme. A ma hajnali 4:20-as üzenet videóban, amiben megfogalmaztam bizonyos dolgokat, tudom, hogy elég fura téma volt, meg elég ilyen dolgok voltak, de gyakorlatilag ilyen 1300 nézőnél kapott rá 200 lájkot, tehát minden 5. ember lelájkolt, amikor megnézte, a megosztás meg volt rajta ekkor 40. Most nem tudom, hol áll, de nem értem, ha még tetszik is, amit hallottok, akkor automatikusan miért nem osztjátok meg? Miért nem juttatjátok el mindenkinek? Itt kezdődne minden. Legyen 10-én, legyen valami. Én továbbra is fenntartom, hogy 10-ére szerintem jó lenne, ha lenne, de hát az már egy másik kérdés, hogy már megint mindenki bele van állva a személyi kultuszba. Tehát ha én azt mondom ezen a kerekasztalon, hogy fogalmazzunk meg valamit 10-ére, ezért, akkor aki akar beleáll, aki akar nem. Mit tudok én csinálni? Tehát én mondhatom azt, hogy oké, akkor minden megyeszékhely 6-tól 7-ig 1 órás néma tüntetés, mindenhova hozzatok magatokkal fotóst, drónt, amit tudtok, engedjétek föl, és akkor egy nagyon pontos, nagyon közeli számot tudunk majd mondani arról, hogy országosan mennyien mentek ki az Emberi Jogok Világnapján, mennyi magyar tette le a voksát, hogy nem kér a szigorításból, nem kér a megfélemlítésből, a zsarolásból, a kényszerítésből, és a jogtiprásokból, és a kötelezővé tételből. Nyilván ez kéne, hogy legyen az igazi fokmérő, hogy hány tudatos magyar van, és hogy mennyien vagyunk. Én továbbra is tartom, hogy minden megye 10%, minden 10. emberének kint kellene lenni. Ezen a történeten magától. Nem hívogatni kéne, hanem azt kéne mondani, hogy ez van, és ekkor ott jelenjetek meg. Nem értem kell megjelenni, önmagatokért kéne megjelenni egy gyertyával a kezetekbe, vagy a telefont bekapcsolni, és a magasban nyújtani a izével együtt.
Értsétek meg, tehát egy órás ilyen néma izén. Én továbbra is fenntartom, hogy ennél nagyobbat nem ütne semmi egész Európába. Felkapná a világ sajtóra a fejét, hogyha ki lenne 1 millió ember 19 megyeszékhelyen. Összességében. Az nagyon durva lenne. Egyetlen ország sem csinálta még ezt meg, hogy a 10%-át utcára tudta vinni. Átütnénk mindent vele. De ehhez rátok lenne szükség, hogy azt mondjátok magatoktól, hogy oké, ha bejelented, akkor ott leszünk. És megtesszük azt az 1 órát, hogy némán, ott összekapaszkodva kifejezzük, hogy ezt nem. Nem rólam szól, meg nem izéről szól. Ez mindannyiunkról szól. Nem nekem kell dönteni. Hát jól van, kamposzni, magyarázzad már meg azoknak, akik egy éve is ugyanígy fürödtek, hogyha felállított egy színpadot a hülye bazd meg, akkor engem nem hívott meg. Hát akkor mit csinálsz az ilyen emberekkel? Hát ha valaki tényleg összefogást akart volna és teremtett egy platformot, akkor mindenkit oda hívott volna. Nem. Akkor nem elhatárolódok a másiktól, amikor az állít színpadot, meg ilyenek. Érted? Tehát én ezért mondtam azt, hogy én ezt elengedtem kamposzni. Hagyjuk ezt. Itt az emberek, tényleg a gondolkodó magyarokon lenne a hangsúly végre, és nem ezen, hogy jaj, most mert ő nem mondta, akkor nem megyek ki. Hát akkor üljetek otthon és viseljétek el ezt. Ami az itt van a videóimban. Akkor viseljétek el. Hogyha nektek annak a szava számít. A másodiknak, a harmadiknak, meg a negyediknek, hogy megjelentek egy ilyen dolgon. Fénygyújthatnátok az éjszakába és az európai emberek tudatába. Egy ilyen napon. December 10-én. Fénygyújthatnátok egész Európa tudatába. Hogy van egy nép ebben a világban, amely megtette, hogy kiment. Hogy elérte azt a politikai határküszöböt, hogy 1 millió ember kiment. A 60 milliós nemzetből nem számított, 6 milliónak kellett volna állni. De csak 1 millió állt. Vagy meg másfél. De mi csak 9 millió 800 000-en vagyunk a határonkon belül. Ha abból 1 millió kimenne, ott vége van a történetnek. Az egy olyan társadalmi nyomás lenne, amire az egész világ felkapná a fejét. De ti tudjátok. Döntés joga az mindig a tietek. Na. Jól van. Oké, akkor holnap reflex kommentes live. Ha minden jól megy, akkor holnap azt megejtjük. És akkor pénteken este pedig nem tudom mi lesz. Ha holnap kimaradna a reflex kommentes live, akkor péntek este lesz. Kész. Legyen néma, de fáklyás mécseses. Hát én mi a tökömről beszélek? Emese, nem ezt mondtam? Sanyi, szerinted miért nem mennek ki? Azért, mert most mondtam el, hogy miért nem. 1 év már mögöttünk van, kuka. Ezért nem mennek ki. Mert arra várnak, hogy majd ez is mondja, meg az is mondja, meg amaz is mondja, meg mondjátok együtt, meg izé van. Hát amiért én elindultam, és február 28-án lezártam Edit. A történetet. Azért. Nincsen stratégia, nincs perspektíva, nincs kidolgozva program, nincsen megcsinálva semmi. Csináljuk ezt, csináljuk azt, mondunk valamit, azt képviselünk valamit, az cső. És az egyiknek nem tetszik az én pofám, a másiknak a Geri, a harmadiknak a nem tetszik. És akkor lehet ezt játszani, hogy politizálgatunk, meg ezt csinálunk, meg azt csinálunk. Ennyire egyszerű a történet. Hát senki nem mondta, hogy Budapestre kell rángatni az embereket. Én ezért mondtam, már éve folyamatosan ezt szajkózom, csak a megyeközpontig kell elmenni. Minden 10. ember elég minden megyébe. Ezért. Mert még mindig nem értik, hogy miről szól. Erről szól. Ma bemutattam, hogy miről szól. Erről szól. Minden. És hogyha ezt nem akarjátok, nem azt kell eldönteni, hogy kinek szavaztok bizalmat, vagy miért. Ezt kéne már végre tudatosítani magában mindenkinek. Ezt mondtam augusztus 28-án is. Nem a színpadon állók váltanak meg benneteket. Bennetek van, ti szabadíthatjátok föl magatokat.
De ahhoz döntést kell hozni, azért ki kell állni, azért össze kell kapaszkodni, és meg kell mutatni a hatalomnak, hogy nem lehet gecizni a magyar szívvel, a gerincel, meg a lélekkel. Mert ez egy magyar emberek nem eladó. Azt mindenki más akkor rohadjon meg. Azt ahányan leszünk, annyian leszünk. Ennyi. Meg kell mutatni, hogy nincs oltott meg oltatlan, hogy jobb meg bal, hogy LMBTQ meg nem LMBTQ, hogy fekete, fehér, cigány, nem cigány, zsidó, arab. Nem érdekel. Emberi jogaink vannak. Szabadon gyakorolhatjuk a hitünket, bármikor megválaszthatjuk a vallásunkat és a hitünket, bármikor áttérhetünk bármire. Az emberi méltóság szent, és ezért az emberi méltóságért, hogy nem lehet kényszeríteni, megalázni, becsteleníteni, egymásnak ugrasztani az időst, a fiatallal, a szegényt, a gazdaggal, a beteget, a nem beteggel. Nem lehet ezt csinálni ebben az országban. Nem lehet a politika martaléka. Ezeknek a hiénáknak nem lehet a martaléka tovább ez az ország. És ezért kéne kimenni. Nem politizálva, felejteni mindent. Mindent, ami nem köt össze. Ezért az egyért kéne kiállni. Én ezt fel fogom hozni 5-én is, el fogom mondani. Én egy éve, mindenki tudja, hogy én mit képviselek, még ha azt mondják, hogy nem értik, meg nem tudják, akkor is tudják. És én most is csak elmegyek, meghallgatom, hogy ki mit mond, azt ugyanazt fogom elmondani. Az kész. Most mit tudok csinálni? Semmit. Nekünk kész van minden, amit akartunk. Már csak a magweb hiányzik, az is 80%-os állapotban. Ennyi. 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 Itt nem elég tüntén hápogni, persze, hogy nem, Attila. De kész van a rendszerünk. Abba kéne beleállni. A megadott elvek mentén. Mondtam, januárban Nagykörútra megyek, Debrecen, Miskolc, Budapest, Székesfehérvár, Győr, Szombathely, Pécs, vissza Budapest, le Kecskeméten végig, Szeged, el az ország közepéig, vissza Szolnok, majd haza. 2 hetes körútra fogok menni, mindenhova ki lesznek írva, mindig a regionális csoportokba, és a fő központi nagy magyar humanista egységcsoportjába ki lesz írva, hogy mikor, hova megyek, és be fogom mutatni mindenkinek, hogy mi is ez a rendszer. Hogy hogyan működik ez a rendszer, és hogy miért kell megtenni, és jelenleg ki mit képvisel ebben a rendszerben, és az kontextusba fogom rakni. Ennyi. El fogom készíteni januárig. Január végéig elkészítem a paradigmaváltás programjának azon teljes keretvázát, amin keresztül ezt elmagyarázom majd jogilag is és gazdaságilag is. Teljesen, hogy mit, hogyan, mit, miért. Milyen lecsapódás, milyen határidőkkel, mit tud garantálni, szavatolni minden. Hogyha ennyi, meg annyi, meg amannyi ember beleáll ebbe a rendszerbe, akkor mit tudunk létrehozni, és szavatolni, és garantálni. Nem egy politikai program, nem egy ez rólatok szól, és az emberekről szól. Hogy mit tudtok visszavenni földből, vízből, levegőből, ami a ti közvagyonatok, és ami megillet benneteket, csak elvették, meg most is elharácsolják, meg elszórják. Ennyi a történet. Aztán utána mindenki szabadon dönthet, hogy ő mit akar. Többet tenni én se tudok, és senki nem tud. Föl kell nőni végre érzelmileg. Mondtam, el kell dönteni, hogy ki mit akar. Mellettem ne maradjanak látens emberek, mert annak nincs értelme. Nincs értelme. Nekem inkább maradjon 100 támogatóm, mint ami most van, vagy még annyi se volt, már 80 volt, mert itt van, akik többszörösen voltak. Inkább maradjon 80 magánember a magban, aki engem személyesen támogat, és megmondtam, mindenki más pedig szépen szálljon be a rendszerbe, és 10 000-eknek kéne már sorban állni, hogy ezt az alapot megkreáljátok magatokat, hogy az integrációkat el tudjuk kezdeni. Hogy visszakapjátok, amit meg kell. Ennyi a történet. Ennyi. Ennyi. Ennyi.
Jól van. Na, kicsit elnyúlt a vége. Elnyúlt a vége. Úgyhogy itt a vége, fuss el véle. Osszátok meg mindenkinek. Azt ennyivel ennyi. Megszakad a szívem, érted meg miattad is. Köszönöm, hogy itt voltál, kedves Gyuri. Permaban. Értem, ne szakadjon meg a szíved. Én jelenleg is 3 lábon állok, és ez csak egy része az életemnek, amit itt csinálok. Másik 2 a háttérben megy. Én mindent megteszek azért, hogy a családomnak mindent biztosítsak. Úgyhogy nekem már az, ami most van személyes támogatás, az már nem fedezi azt, amit a 200 ember fedezett. Jó? Úgyhogy nekem máshonnan kell előteremteni a történetet. Így jártál. Köszönöm, hogy megtiszteltél. Ricsi, az, hogy az emberek észrevették, hogy ki van átcseszve, meg ki nincs átteszve, és hogy a blablabla megy. Hát persze. Hát ha mindenki blablablázik, Ricsi, akkor más meg dolgozik a háttérben, csak képtelen, tudati szinten. Tehát Ricsi, ha te magasabb tudati szinten rezegsz meg állsz, mint azok, akiknek te el akarod juttatni az információt, akkor egyszerűen hiába mondod azt, mint a sok hülye, hogy blablabla van. Hát mondd ezt azoknak, akik blablabláztak. Azt most nem tudnak felmutatni semmit, én meg felmutatok mindent, amit el akartam érni, azt ezt 200 emberrel mutattam föl, Ricsi. Megértük el? Ennyi sok időbe tellett. Azt az egészet meg lehetett volna csinálni 60 nap alatt is. Meg 90 nap alatt meg lehetett volna csinálni. Már rég minden meg lehetne. Tehát nem miattad, aki tetre kész, Ricsi. Vagy nem miattam, aki tetre kész. Meg már csinálná, meg haladna menne. Nem miattunk állt meg az egész, nem miattunk haladt ilyen lassan. Hanem azért, mert az emberek képtelenek egyszerűen földolgozni a valóságot, megérteni ezeket a dolgokat, és összerakni az információhalmazt. És képtelenek a gerincet növeszteni, mert a gyerekük szemébe nézni. És azt mondani, hogy úristen, én ezt nem akarom. Mert ezek mindent megmondanak előre, hogy mit fognak csinálni. Én meg ezt nem akarom. Oké, akkor nézzük meg, hogy mit tegyünk. Ide bejött a nézőm, már a videó elején nem tudom, mit voltál-e. Már akkor megmondta, hogy arról beszéljél inkább. Ide jön, az benyög egy ilyet, hogy ha arról beszéljél inkább, hogy mi a megoldás. Egy éve én miről beszélek? 1,5 éve. Csak a pofámat tépem, hogy mi a megoldás. Az, hogy ő nem tudott róla, hát akkor én mi a tököt csináljak? Nem tudsz ezzel, Ricsi, mit kezdeni. Nem tudsz ezzel mit kezdeni. Nem idióták, tudatlanok, nem idióták. Az emberek tudatlanok. Át kell adni az információt, fel kell dolgozni, össze kell kapcsolódni, aztán meg oda kell durrantani a hatalomnak, oda kell célozni a pénzeddel, hogy megérezze, hogy mennyire fáj az. És kész. Csak együtt működnek a dolgok. Transzparensé kell tenni a véleményedet. Ezért kéne kimenni az utcára is. Megfelelő módon tudva, hogy mikor és hol állsz ott, ahol állsz. Na, jól van. Na, jól van. Szeressük egymást, szeressétek egymást, és akkor majd találkozunk úgy, ahogy találkozunk. Legyetek jók, szép estét, Isten áldjon benneteket.